Szóval most egy olyan dolog történik, ami egyszer már történt Magyarországon is. Krishna Lila Matajival volt egy vita az egyik Námahata táborban valamikor 10 pár évvel ezelőtt. jó régen volt. És amit most fogunk csinálni, az az, hogy összeírtunk egy pár kérdést, ami úgy általában fölmerül a varnásrammal, vagy annak bevezetésével, gyakorlatával, akár elméletével kapcsolatosan. És ezek általában olyan kérdések, amiket a bakták föltesznek, de egymás között teszik ezeket föl, általában ezeket nem merik nyilvánosan föltenni, ezeket a kérdéseket. Vagy mert félnek, hogy sértés ilyen kérdéseket kérdezni, vagy mert úgy gondolják, hogy őnekik nincs elég tudásuk, hogy igazából egy ilyen kérdést föltegyenek, vagy egyáltalán a választ meghallgassák. És próbáltuk ezeket összegyűjteni, és Srila Sivaram Maharaj képviseli a varnásram oldalt, én meg próbálom... Ateista oldalt. Én meg próbálom az ateista oldalt képviselni, az antivarnásram oldalt képviselni. Előre is elnézést, hogyha valami nem úgy sül el, mint ahogy... Azért ül ilyen távol el. Terveztük. Néztem is, hogy Maharaj hozza a botját magával, de nincs a közelbe. Jó. Szóval egy vita lesz, a vita az meglátjuk, hogy meddig tart, és a vita után pedig lehet nyugodtan kérdezni. És akkor próbálunk azokra válaszokat találni. Jó? Kezdhetjük? Jó. Hajrá. Jai. Hare Krishna. Kicsit közelebb nem akarsz jönni? Ilyen hosszú a karom. Jó, ez úgy kicsit. Maharaj, beszéltél itt a bevezető előadásban arról, hogy nekünk mennyire fontos lenne az, hogy a baktákat ellássuk élelmiszerrel, és hogy ez egy milyen fontos és jó gazdasági alapot jelentene az egyház számára és a közösség számára, de hogy amikor ebbe így belegondoltam, ez akkor most azt akarod nekem mondani, hogy én most kezdjek el kereskedni valami dologgal, amit mi termelünk Krishna völgyben? Hogy mondd meg ezt? Hogy azt akarod mondani, hogy én kezdjek kereskedni azokkal a dolgokkal, amit termelünk itt Krishna völgyben? És kezdjük el azokat árulni mindenhol a világon? Nem mindenhol a világon, hanem te edd meg azokat a dolgokat, amit itt nőnek Krishna völgyben. Aztán, hogyha te tudod valaki másnak, vagy hogyha egy kereskedő vagy, és avval akarsz csinálni üzletet, akkor csinálhatod, hanem nem, hogy csak egy 1000 család, ők fogyasztják Krishna völgynek a termékeit. Nekem azzal nincs is probléma, szóval én azt teszem, én itt élek, tehát az nekem tök jó, csak hogyha én most elkezdek foglalkozni azzal, hogy Budapesten a bakták hogyan fognak enni, akkor én hogy fogok csapázni? Szóval hogy lesz meg nekem az a lehetőség, hogy én a Krishna tudatomat ugyanúgy vegyítetlenül gyakoroljam, mint ahogy eddig csináltam? Nem értem a kérdést, te most úgy beszélsz, mint hogy ez most a te szolgálatod, a munkád, eladni dolgokat budapesti baktáknak? Hát ahogy mondtad, hogy jó lenne egy olyan gazdasági alapot fejleszteni, amiben akkor a bakták azok tudnak elkezdeni kereskedni, és hogy ez egy gazdasági alapot jelentene. Most én nekem, mint egy Krishna völgyi baktának, az azt mondja, hogy akkor én most... Nem, Krishna völgyi baktának nem kereskedik, se nem szükségesen budapesti kereskedik, hanem nekünk ott megszervezünk valaki, aki felelős erre, bakták jelentkeznek mondjuk ennek a budapesti képviselőnek, hogy ők nekik szükséges ez és ez a termék, ami azt jelenti, hogy erre kell egy évi terv, ugye, mert mi nem vagyunk olyan, mint a Tesco, hogy ottan csak minden van, és bemész, és akkor veszed, amit akarsz, hanem azt kell termelni, mert ennivaló
nem csak úgy jön, nem boltokból jön, és akkor azt itt megszervezi, ugyanúgy itt vannak azok, akik felelősek a mezőgazdaságra, a tehenészetre, és akkor ők arra terveznek, és hogyha idén van erre rendelés, akkor abból jövőre lesz ennivaló. De hogyha arról beszélünk, hogy nekünk ugye a fő cél az az, hogy mi énekeljük a Szent Nevet. És most, hát régebben is mindig ezzel foglalkoztunk, hogy jött valaki a templomba, és akkor próbáltuk, hogy költözzön be, legyen teljes idős bakta, kezdjen el dzsapázni. Akkor szó volt, hogy folytassa az iskoláját, munkáját, egyebek, akkor mindig azt mondtuk, hogy hát ne csináld azt, gyere, dzsapázz, menj el könyvet osztani, most meg ez egy teljesen más irány, tehát 20 évig nem erről volt szó. Nem egy más irány, akkor is ettek a bakták, most is kell, hogy ettek a bakták, kérdés, hogy mit esznek. És azért avval kezdődött el Krishna völgy, az volt az első nemzeti stratégiája Krishna völgynek, hogy mindenki fogyasztja az itten lévő termékeket, kezdve a farmos liszt, a farmos ugye buzát, annak valamennyi korlátozott sikere van, de nagyon korlátozott, és nem tudunk egyszerre mindent csinálni, de szükséges, hogy van idője. Ugyanúgy, mint ahogy amikor ott volt arra a beszédre, amikor Hari Sauri Prabhu ugyanazt mondta, hát Prabhupád, mi erről korábban próbálkoztunk, azt mondta, akkor nem volt érett az idője, de most érett, most csináljatok valamit. De hogy ezzel, szóval van annyi biobolt, és annyi biotermelő, szóval tőlük meg tudjuk venni, meg tudnánk csapázni. A bioboltok karmik. Itt van ugye az, ami támogatja a baktákat. Miért akarunk karmikat támogatni? Miért akarunk máshová adni a pénzünket, mint azok, ami támogatják a missziónkat? Ez nem egy farm, ez a Krishna tudati mozgalomnak a nemzeti központja. Szóval amilyen módszeren mi tudjuk támogatni, akkor ez a leglogikusabb, és ez meg nem kerül nekünk pénzbe. Most nem arról van szó, hogy mindenki adjon adományt, ez arról van szó, hogy úgyis esztek, egyétek innét inkább. De hogy miért nem támogatjuk a baktákat azzal, hogy rábízzuk ezt azokra, akik már úgyis termelik a baktákat, mert csak lelkesítsük, hogy gyakorold a lelki életet, dzsapázz, olvasd a Bhagavatamot, miért kezdenének most a bakták bele abba, mert nem akarjuk, hogy te rákos legyél, kezdve avval, amit te vásárolsz a boltba. És ugyanakkor, mert ez volt Prabhupádnak az utasítása, nem? Szóval ő mondta, mindenki fogyasztja, éttermek, központok, bakták fogyasztják az, ami van a központra, mert ez ad egy gazdagsági alapot, mert nem tud nőni. Van egy korlát, hogy meddig nő. Egy farmnak farmolni kell. A dzsapázás az úgy is megy, de a dzsapázásból nem élsz, és nem eszel. Ugyanakkor arra, hogy legyen egyféle, ahogy ma reggel is Dhananjaya Prabhu mondta, hogy 1971-ben, vagy 60, már nem emlékszem, hogy mikor volt, 70-71-ben Prabhupád mondta, kezdjétek el a füstölő üzletet, hogy abból legyen valamiféle tevékenység, fenntartani grihasztákat. Arra, hogy tudjuk itt fenntartani a baktákat, és arra, hogy tudjunk több baktákat fenntartani, szükséges, hogy annak van valami lefoglalás. És ez a legtermészetesebb dolog, mert ezt csinálnak farmok. De azt is nagyon sokszor hallottuk, hogy mi csak gyakoroljuk a lelki életet, aztán Krishna gondoskodik rólunk. Tehát miért kell nekem most extra erőfeszítést tenni arra, hogy próbáljak valami más csinálni? Sosem nem mondtuk, hogy Krishna gondoskodjunk rólunk, azt mondtuk, hogy menj ki Sankirtanra. Hogy én gyakor Hari Krishnát, és menj ki Sankirtanra, és hogyha nem akarsz kimenni Sankirtanra, akkor menj dolgozni valahova. Ezt mondtuk. És az volt, jó, hogy ez de most, hogyha dolgozol, vagy kimész Sankirtanra, de hogyha dolgozol, akkor nem a boltból vásárolod a bolgát, hanem innét vásárolod a bolgát. Ez volt a family business, ahogy Prabhupád mondta, hogy menjen mindenki szankirtanozni, de most nem arról beszélünk, hanem arról, hogy... De szankirtanozol? Én persze, hogy szankirtanozol. Hol szankirtanozol? Amerre éppen járok. Ha? Nem. Te nem szankirtanozol, te dolgozol. Szóval most beszélünk, te dolgozol, akkor innét vedd az ennivalót.
De sose nem mondtuk mindenkinek, hogy csak üljetek le, énekeljetek Hari Krishnát, és majd Krishna ellát minket mindenből, hanem mindenkit kiküldtük. Mit jelentett a könyvosztás? A könyvosztás, abból is éltünk, abból építettük Krishna völgyet, abból építettünk templomokat. Amikor beszélünk arról, hogy nekünk szükséges a varnásramot kialakítani, akkor az azt is jelenti, hogy ahogyan mi építjük a varnásramot, akkor a mi lelki gyakorlataink azok háttérbe fognak szorulni, mert sokkal inkább a karmánkkal, a tetteinkkel fogunk foglalkozni, és nem a lelki életünkkel. Most is foglalkoztok a tetteitekkel. Itt most nem az a probléma, hogy túl sokat dzsapáznak a bakták, és túl fejlett lettek a lelki életre. Pont a másik dolog, hogy amikor azt mondjuk, hogy csak ülj le, és üljetek ide le, és ne csináljatok semmi más most, és felejtsetek el az ebédről, amit majd a másik részben szolgálunk, és csak énekeljetek Hari Krishnát, akkor mindenkit rögtön fog érdekelni az anyagi élet, hogy fognak enni. Mert nem tudunk csak énekelni Hari Krishnát. És akkor szükséges, hogy mi a legmegfelelőbb életmód, ami alapon akkor adj egy lehetőséget, hogy jobb lenne a minősége és a mennyisége, ami Krishnásoknak. Tehát ez akkor azt jelenti... Másképp, hogyha az lett volna, hogyha mindenki igazából csak énekelt volna Hari Krishnát, akkor még mindenki mindig lett brahmachari maradt volna, mindenki maradt volna brahmacharini, nekünk lenne 200 könyvosztó, és az egész Európát már régen leosztottuk volna könyvvel. De azért, mert nem csapáztok rendesen, akkor most csak 20 könyvosztónk van. És akkor, újak. De akkor ez azt jelenti, hogy akkor... és újak. Igen. De ez azt jelenti, hogy akkor, ha igazából rendesen csapáznánk... Jó, de eddig nem rendesen csapázol, akkor szükséges, hogy kelljen olyanféle rendszer, ami fog biztosítani, mert nem hiszünk most a jövőbe, hogyha az utolsó 20 év nem volt elég, akkor lehet, hogy megint 20 év fog történni. És mi történik a következő 20 évben? Lehet, de akkor most ezzel mennyire követjük mi Chaitanya Mahaprabhut? Szóval ő mondta, hogy Jó, ő a varnásramot elutasította, mondta, hogy nincs varnásram, én nem vagyok se sudra, szóval mondta, hogy ő igazából a varnásramhoz nem is akar hozzá nyúlni. Igen, de ez Úr Chaitanya. És pont az, hogy mi nem vagyunk Úr Chaitanya, ti nem vagytok szanyászik, avval kezdve, és a másik dolog, hogy még hogyha szanyászik is vagyunk, akkor nekünk a dolgok varnásram szanyász mutatni, nem visszavonulni a világból, mint Úr Chaitanya csinálta. Ő lemondott a világról. Mi nem mondjuk le, azért Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Srila Prabhupada, mi mind varnásram szanyász fogadtak el. Szóval ők Parabrahmacharya. Ezt értem, de akkor ez azt jelenti, hogy akkor mi most szelektáljunk, hogy Chaitanya Mahaprabhutól mit fogadunk el, és mit nem. Nem, mert ezt mondta Prabhupada. Így magyarázta nekünk ezt Prabhupada, így magyarázta Bhaktivinoda Thakur, és akkor az ő véleményét fogadjuk el, nem a tiédet. Nem? Nem. Prabhupada azt mondta, és többször említette, hogy ezt jelent, amit Chaitanya Mahaprabhu mondott. És akkor most nem azt követjük? Követjük, Oké, de azt mondta Prabhupada, hogy nektek kell a varnásram, nem Úr Chaitanya, te nem tudsz énekelni Hari Krishnát, mint Úr Chaitanya, azért nekünk kell varnásram. De az első időszakban, amikor Prabhupád jött nyugatra, akkor ő nem beszélt varnásramról. Egészen 73-ig nem beszélt varnásramról. És beszélt varnásramról, de remélte, hogy mi fogunk tudni egy jobb minőségű Krishna tudatot gyakorolni. De a fontos dolog az, hogy mit csinált utána. De ugyanúgy, ahogy ő változtatta a véleményét, hogy hát nem kell, aztán mégis kell. Szóval most azért haladt előre a világ, és lehet, hogy a bakták rendelkeznek azzal a megértéssel már, és akkor most, hogyha dzsapáznak, az úgy most megfelelő. Most nem esnek le? Mindenki jön Mangalára? Mindenki szép, tiszta és net? Nem változott, inkább rosszabb lett. Sokkal nagyobb százalék jött korábbian Mangalára, és jöttek a reggeli programra. Kevesebb százalék jön, van rá szükség, de nem, amit Prabhupád változik, az egy dolog, de ő ezt hangsúlyozta jobban. És hogy miért, ebben nem is volt közvetlen beszéd Prabhupáddal, szóval ez valamennyire
csak egy jó spekuláció, hogy miért nem hangsúlyozta akkor annyira, és ugyanúgy lehet mondani, hogy azért nem hangsúlyozta Prabhupáda annyira, mert őneki voltak lépések, hogy mit tud egyszerre csinálni, és először kellett könyveket, és osztani, és templomokat, és murtikat, próbálni belőlünk embereket csinálni, és aztán civilizált embereket, ami jön a varnásrámmal. Csak hogyha most megyünk ebbe az irányba, az azt fogja jelenteni, hogy igazából a Yugadarmát, a Harinám Sankirtant háttérbe fogjuk szorítani. Miért fog háttérbe szorulni? Ugyanúgy folytatódik a Harinám Sankirtan, csak ahol leszünk, ahogy eszünk, ami minden más csinálunk, próbáljunk azt igazából egy magasabb szintű gyakorlatba csinálni, ami nem egy idegen dolog. Itt nem most új dologról van szó, itt csak másképp csinálni azokat a dolgokat. Jó, hogyha másképpen csináljuk, annak más eredménye is lesz. Igen, az eredmény az, hogy a jóságba lenni, inkább, mint azokat a dolgokat csináljuk, ami versenyez a mi lelki életünkkel, hogy egy kedvezőbbre csinálja a dzsapázást. Nekem pont ez a problémám vele, hogy most a varnásram, az most igazából elkezd versenyezni majd az én lelki életemmel. És akkor az lesz, hogy Ráda Krisna, figyelj, te tartsál előadásokat itt, meg itt, és akkor hát majd persze próbálj dzsapázni és meg járni mangalára, de neked a varnád alapján azt kéne csinálni, hogy ez van. Nem változik semmi. A lelki élet szempontból nem változik semmi, az marad mind ugyanolyan, ahogy Prabhupád folytatta. Kirtán, az folytatódik. De nem az a probléma most, hogy bakták olyan sok időt hangsúlyozzák az ő lelki életükre, hogyha most elkezdenek varnásrámról beszélni, akkor vége lesz a lelki életüknek. Az nem a probléma, inkább a probléma az, hogy nem elég időt rakjanak a lelki életükre, és arra, hogy kultiválják ezeket a féle dolgokat, az fogja őket inkább segíteni. Miért? Mert követik, amit Krishna akar. Miért volt a varnásom? Gondolod, hogy Yudhiszthira Maharaj kevesebben Krishna tudatos volt? Azért, mert ő követte varnásámat? Nem, de sosem látjuk, hogy ő dzsapázott. Te honnét tudod, hogy ő mit csinál? Hogy mit láttál? Te nem is láttad őt. Honnét tudod, hogy mit láttál? Hát a sásztrából, ahogy nézem, azt látjuk, hogy ott volt Krishna, ő dzsapázott a tehenek, amikor megjöttek, akkor számolta több százezer tehenet, de pont a ksatriákat, hogyha nézzük, akkor ő... A brahmanáknak, ezek mind mentek gurukulába, ezek mind lelki életet gyakoroltak, hogy őnekik most mennyit dzsapáztak, és mennyi szadanáztak, az annyira egy értelmű dolog, mert egyértelmű a varnásramban. Ez csak azt mondani, mint nincs szó arról, hogy Yudhiszthira Maharaj evett. Mahabharatban nem látom, hogy evett. Nem kell leírni, hogy evett, mert másképp nem élt volna. Szóval ugyanúgy nem kell részletezni, mondani, hogy valaki dzsapázott, vagy hogy gyakorolta a lelki életet, mert emiatt volt ő Yudhiszthira Maharaj. Jó, szóval dzsapázunk, csináljuk a munkánkat, a saját munkánkat csináljuk, de akkor itt fölmerül az is, hogy ugye eddig az volt a módi itt nálunk, ugye Krishna hívőknél, hogy próbáljuk az embereket minél inkább itt tartani az egyházon belül, a mozgalmon belül. Most, hogyha ezt elkezdjük bevezetni, akkor az azt jelenti, hogy amikor beköltözne valaki, itt van bakta programon, itt van egy évig, és akkor utána kiderül, hogy igazából ő egy jó kereskedő lenne, és akkor ő szeretne itt maradni, és azt mondjuk neki, hogy örülünk, hogy itt szeretnél maradni, de te egy jó kereskedő vagy, úgy látjuk, hogy jó lennél, menjél és kereskedjél valahol, azt adományozzál sok pénzt. Ez így fog majd történni most? Ha találok olyan jó kereskedőt, igen. Sajnos még nem probléma. Inkább mindenki költ pénzt, mint csinál pénzt. De ez... Miért? Mert Swadharma. Nem szükséges, hogy egy év után, most is ugyanazt csináljuk, 5 év után meghatározzuk, hogy legjobb valakinek a szolgálata. Hogy tud legjobban szolgálni. Szóval én ismerek kereskedőket, akik kint vannak, vállalkozók, hogyha ők akarnak beköltözni, azt mondja, szó sincs róla.
Nekem nem kell itt nekem egy haszontalan ember legyél, amikor milliókat tudsz adni évente. De ez a dharma, mi? Mindenkinek a saját dharmája. Bocsánat, de most azt mondod, hogy nem kell nekem itt egy haszontalan ember a templomban, amikor milliókat tud Nem, csinálni? mert hogyha valaki nem csinálja a dharmáját, akkor haszontalan lesz. És hogyha valakinek a dharmája kereskedő lenni, ha itt van valamiféle munka, ami nekünk szükséges, hogy abból csináljunk üzletet, akkor jó. Akkor az megfelel. De általában látjuk, hogy amikor bakták egyházon között csinálnak üzletet, akkor nem szükségesen annyira olyan sikeres. De vagy itt, vagy ott, az megint egy részlet, hogy melyik az, ami legjobban fogja szolgálni Radha és Shyamot. És amikor nem azt a munkát végzi, hanem próbáljuk őt belekényszeríteni egy ilyen helyzetbe, hogy legyen egy teljes idős bakta, akkor ő gyakorlatilag haszontalan munkát tud végezni? Hogy amikor... Nem, a munka nem haszontalan. Az haszontalan, amikor nem csinálja a saját dharmáját. Az haszontalan. A munka az mindig hasznos. Kérdés, hogy kinek a kötelessége csinálni. És lehet, hogy mint képzés neki nagyon jó. Jó, berakok egy amberist, hogy te menj be a konyhába, és most 2 évig mossál edényt. Mert neked az fontos megtanulni. De az, hogy képzésre, az akkor a dharmája, de én nem fogom egész életre oda betartani, mert ő inkább tud építeni egy TOVP-t, és aztán a 2 év után vissza, és azt mondja, nem akarok visszajönni, nem, ne jön, az már a dharma lesz. Valami egy dharma, mint képzés, de mint szolgálatodban, akkor meg ez lesz a dharma. Az a szolgálatod. Erről szól a Bhagavad Gita. Arjunának a dharmája a harcolás, és most egy ilyen nagy lelki hullám jön rajta, hogy most fog elmenni és csapászni. Jó, hát ez igazából egy teljesen új megvilágításba helyezi az egész prédikálásunkat is. Hát nem annyira, mert nekünk ez is a rendszer, hogy látjuk, amik bakták jönnek önkéntesen, itt maradnak 5 évig, és aztán ők döntik, de nem csak ők döntenek, hanem az egyház dönti, hogy mi igazából a legjobb helyzet. Én azért mondom, hogy ugye a kereskedők a kevésségben vannak, mert sajnos nagyon nehéz találni jó üzletember. Nem, hogy csak valaki akar üzletember lenni, hanem amellett tud pénzt is csinálni, mert van egy nagy különbség a 2 között. És amikor valaki tud, igen, abból honnét jöttek mindezek a templomok Magyarországon, és minden másféle dolog. Papok mentek ki, bibliákat adtak el az utcán, abból nem fog fejlődni egy lelki, abból nem fogunk egy nagy közösséget felépíteni. Itt szükséges, hogy igazából azok, akik képesek, és főleg a vállalkozók, ők felelősséget vállalnak fenntartani az egyházat, ők a támogatók. Jó, tehát ez azt jelenti, hogy akkor az a kifejezés, hogy a vaisnavák a varnásram fölött állnak, akkor az nem állja meg a helyét. Vaisnavák nem varnásram fölött állnak. Vaisnavák is varnásramba állnak, de azért, mert ők már elérték az első szintjét, az első célját a varnásramnak, az mi az odaadó szolgálat, őnekiket nem szabad azonosítani egyféle varnával vagy ásrámmal. De mi most nem pont ezt tesszük? Nem. Hanem, mert még nem felszabadult lelkek, és még hogyha felszabadult lelkek, akkor is élnek a varnásrámba, akkor próbáljuk őket hangsúlyozni, hogy legyenek képezve azokkal a tulajdonságok, ami nekik természetesen van. És még mielőtt varna és ásrámba van szó, arról van szó, hogy lenni egy igazi civilizált ember. Ugye ez a 30 erről szól. De most, amit mondasz, akkor most megfordítja a helyzetet. Tehát azt mondod, hogy vaisnava az, aki rendelkezik ezekkel a tulajdonságokkal, és amikor rendelkezik ezekkel a tulajdonságokkal, nem, vaisnáv az valaki, aki hisz Krisnába. Még ha nincs is azok a tulajdonságok, akkor vaisnáv vagy. De nehéz lesz egy magas minőségű vaisnáv lenni, hogyha nem viselkedünk úgy, mint normális emberek. Tehát egy vaisnava tud lenni egy olyan ember, aki nem rendelkezik ezekkel a tulajdonságokkal, csak azon az alapon,
hogy ő hisz Krisnába. Igen, ő neki van hit, ami egy nagyon, nagyon ritka dolog. Ő neki van hit, hogy Krishna Istenség legfelsőbb személyisége, neki van hit Krishnának a szent nevébe, de ahogy Prabhupád mondja, de még leesnek. Miért? Miért nem tudnak kitartani a fogadalmukkal? Miért nem jönnek a reggeli programra? Mondták, miért nem olvassák a könyvet? Milyen Vaisnáv olyan, aki nem tudja lerakni a Bhagavatamot? A probléma az, hogy nem tudják felvenni a Bhagavatamot. Nem, hogy nem tudják lerakni a Bhagavatamot. Szóval nem, az nem elég csak a hit. És miért? Egyik ok, mert az életmód nem elég támogató. Legalább a külső életmód, amire mi rá vagyunk szokva. És nekünk meg kell győzve lenni arra, hogy vannak másféle szokások, hogyha ezeket bevonjuk a mi életünkbe, akkor sokkal nagyobb hajlam lesz nekünk ezeket a dolgokat csinálni. Ahogy értem, akkor te most azt mondod, hogy vannak a vaisnavák, ami egy széles réteg, ami ott kezdődik, hogy valaki hisz Krisnába, és odáig tart, hogy van Krishna préma. Kanishta Uttama. És akkor a kettő között valahol ott bent van a varnásram, benne vannak a varnak és az ásramok, amik segítik azt, hogy valaki tudjon fejlődni a lelki életben. Igen, pont ez. Ez azt jelenti, hogy akkor én a lelki életem gyakorlása során egy sudrából egy vaisjává tudok válni, egy vaisjából egy ksatriából egy brámanává, és akkor utána történik velem valami? Nem. A természet, Arjuna nem változott egy brahmana, Arjuna mindig kshatriya. Ugye Kolovacsa Sritar mindig egy olyanféle természettel van, Shudra. Nem Shudra, ő Vaishnava. Szóval természet. Miért? Mert szükséges, hogy mindenki csináljon másféle dolgot. Van egy társadalmi rendszer, és nem az lesz hasznos, szóval nem az, hogy most igazából szükséges, hogy mind az állat Krishna völgybe úgy képezzük őket. Hát nincs annyi állat, de mondjuk vannak, hogy mindegyikből legyen tehén. Nekünk nem kell, hogy mindegyik állat legyen, hogy a madarakból legyenek tehenek, és a macskákból legyenek tehenek. A tehén maradjon a tehén, és mindenki legyen, mert a madárnak van szükség, annak van egy szerepe, és a macskáknak van egy szerepe, mindenkinek van egy szerepe, és abban, hogy csinálják azt a szerepet, hogy gyakorolják Krishna tudatot, de legyenek képezve abba a szerepe is. Képezve, hogy mit jelent egy varnásram shudra, egy varnásram vaisya, egy varnásram brahmana. Egy varnásram brahmana nem azt csak jelenti, akinek van egy brahman zsinórja. Jó, de itt beszélünk arról, hogy a brahminikus kultúrát kell követnünk, és Prabhupád sokszor hangsúlyozza az, hogy nekünk a brahmana szintre kell tudni fölemelkedni. Brahminikus, nem brahmana. Brahminikus. Brahminikus az azt jelenti, hogy jóság. Szóval az egy másik név a jóságnak. A jóságnak a gyakorlata az brahminikus. Nem jelenti azt, hogy valaki brahminikus, hogy akkor egy brahmana. Ugyanúgy, mint ahogy mondtam, a pujáriban van sok brahminikus ember, de nincs ugyanannyi brahmana. Egy külön dolog egy brahmana, és valaki, aki képezett. Képezni lehet mindenkit, hogy legyenek brahminikus. Mindenkit lehet képezni, hogy őnekik legyen tiszta szokások. De az, hogy valaki képezve van, hogy tiszta szokás, és van, aki valakinek a természete az, hogy ő ultra tiszta, az két külön dolog. Lehet mindenkit képezni, hogy tanulja meg a zenélni. Tanulunk gyerekeket zenélni, bakták, a mi kultúránk zenélni. Megtanulni zenélni, és zenész lenni, az kettő külön dolog. Csak azért, mert tudsz zenélni, nem jelent, hogy zenész vagy. Egy zenésznek az a dharmája, aztán mindenki más lehet, hogy tud zenélni, de az egy nagy különbség zenésztől.
De mégis ott van az, hogy Krishna mondja, hogy ő az emberi képesség. Szóval, hogyha szükség van arra, hogy Nincs szükség. Pont az, hogy nincs szükség. Ugye már ti láttátok, azért, mert nincsen tábor, nekem nehéz elhinni, hogy egész Krishna völgyben nincs egy flip chart. De nekem is. hogy ez a struktúrája, egy brahman, 4 kshatriya, 16 vaisya, 64 shudra, ez a társadalmi rendszer így működik. Nem kell, hogy mindenki legyen brahmana, mindenki csak éhen hal akkor. Mindenki halálra mantrázza magát, és nincs semmi. Az jó, nekünk nem kell, hogy mindenki brahman legyen, nekünk szükséges, hogy ez a rendszer legyen, de legyen mindenki képezve ezekre a rendszerekre. De Prabhupád mindig mondta, hogy brámanákat képzünk, szóval most akkor képzünk, vagy nem képzünk? Képzünk, mert szükséges, hogy lesznek brahmanák is, mert nincsenek brahmanák. Nincsenek brahmanák, és a brahmanákat is kell képezni, azok, akiknek igazából van az a tulajdonság, vagy hogyha még azoknak nincs is az a tulajdonság, akkor próbáljuk képezni, és majd a következő generációkban, ugyanúgy, mint kell képezni csatriákat, és kell képezni vajsákat. Mindenkit kell képezni, mert nem is vagyunk sudrák se, azokat is kell képezni. Ki hűséges? Hány hűséges ember van ebbe a játrában? Aki, amit ő mond, először meghal, mielőtt követi. Ez egy sudra. Ő mond valamit, akkor amit ő kimond, azt ő betartja. Ez egy sudra. És ő hűséges. Ő neki van egy mestere, és sose nem hagyja el. Éhezik, nem éhezik, ez most magától fog jönni. Ezt kell képezni. És ezt kell tanítani. Kell, hogy bakták inspirálva legyenek, és aztán, ahogy fejlődnek lelki életbe, és aztán, ahogy az ő természetük finomítva van, akkor ők tudják igazából ezeket a tulajdonságokat is azonosítani. Én sehol nem láttam még, hogy Prabhupád beszélt volna, hogy mi képezzünk sudrákat. Mindig arról volt szó, hogy képezzünk brámanákat. Kell képezni azért, mert szükséges, hogy van egy fej. De mindenhol mondja Prabhupád, azért van itt szó. Nézed a beszédet, amiről beszélünk, Prabhupád mondja. Képezni kell a csatriákat, képezni kell a vajsákat. Mindenkit kell képezni. Kell képezni mindenkit. Ezért vannak a tulajdonságok. Miért van Bhagavatamban ott a sudrának a tulajdonsága? És a kötelessége. Prabhupád, amikor arról beszél, hogy nekünk brámanákat kell képezni, az azt jelenti, hogy találjuk meg a brámanákat a társadalomba, vagy az azt jelenti, hogy találj valakit, és ő belőlük brámana lesz. Szóval, hogyha arról van szó, hogy nem lehet a sudrából egy vajisja, ksatri vagy egy brámana, akkor mit jelent, hogy brámanákat képezzünk? Mi képezzünk baktákat, úgy is képzik őket, és ahogy társulunk, akkor vajsnavoknak a tulajdonsága egyértelmű lesz. Mindenki, sudrák is tanulják a brahminikus kultúrát. Másképp nem tudják tisztelni a brahminikus kultúrát. Őnekik is tisztaság, őszinték, ugye igazmondás, nem lopnak. Ők is tanulják ezeket a féle dolgokat. És főleg mi, ugye nekünk a brahminikus életmód az jelenti, hogy mi is kultiváljuk a Krishna tudatot. Mi tanuljuk a Krishna tudatot. De ugyanakkor fogjuk látni, hogy ezek között lesznek azok, akik nem tudják lerakni a Bhagavatamot. Az ritka lesz, de lesznek azok, akik azt tudják csinálni. Lesznek azok, akik képesek, nem csak kell képezni, mint vezető, hanem ők természetes vezetők. És lesznek azok, akik igen, akkor tudnak vállalkozók lenni, tudnak pénzt csinálni, és akkor a többiek, amik maradnak, akkor igazából ők csak, őnekik meg kellene beosztani másféle szolgálatokba, és nézni, hogy őnekik milyen tulajdonságuk van, hogy mi az őféle hajlamuk. Többször hallottuk azt a kifejezést, hogy igazából mi, mint vaisnavák, mi, mint egy színdarabban, csak különböző szerepeket játszunk. És így amilyen szerepre éppen szükség van, azt mi akkor eljátszuk. Nem, azt nem hallottad.
Csak azt hallottad, hogy mi, mint Vaisnav, mint színdarab, mi játsszuk azt a darabot. De ezt azt próbálja hangsúlyozni, hogy mi ne azonosuljunk avval a féle varnával, vagy ásrámmal, mert most be vagytok akadva a varna aspektusba, de már éltek az utolsó 25 évig az ásrám aspektusba, szóval nem annyira egy forradalmi dolog, hogy már a fele varnásrámmal úgy is éltek. Szóval senki nem volt fellázadva, hogy én most miért vagyok én képezve, mint egy grihasta, vagy miért vagyok én képezve, mint egy brahmachari. Szóval ez csak a másik oldalra annak a varnásrám rendszernek, de ugyanúgy úgy Chaitanya mondja, na hamvripra, na chanarapi, na pivaishu, na shudro, na hamvarni, na gapitir. Én nem vagyok egy grihasta, én nem vagyok egy brahmachari, én nem vagyok egy sannyasi, én nem vagyok egy vaisya, én nem vagyok egy shudra. Szóval mi vagyunk Krisnának a szolgái, és azt jelenti, hogy igen, de mi játsszuk azt a szerepet, de az a szerep, az nagyon természetes nekünk. Szóval, hogyha akarod játszani mint a színdarab példa, akkor általában nem fogsz berakni mondjuk egy lány, hogy játsza Ravanának a szerepét, mert nem működik. És nem fogod Danavért berakni inkább, hogy Ravanát játsza, hanem inkább Gornitájt rakod be, mert meggyőzőbb lesz. Szóval színészek is van féle stílusa, és hogy mi az ő hajlamuk, hasonlóan ez ugyanúgy folytatódik. De még hogyha játsszuk, de még mindig akkor játszod. De arra, hogy még mindig meg kell tanulni, hogy tudjál milyen szerepet játszani. De hogyha mi most ezeket a szerepeket megtanuljuk játszani, ez azt jelenti, hogy akkor rá fogunk aggatni mindenkire egy megjelölés, hogy akkor te egy sudra vagy, te egy vaisja vagy. És most rá van a megjelölés, te egy brahmachari vagy, te egy sannyasi vagy, te egy grihasta vagy, megélünk vele. De azt tudjuk, hogy ez egy átmeneti dolog, és annak a végeredménye az az, hogy mi? Azt mondom, hogy sannyász fogsz venni? Hol van? Megyünk vissza Krisnához valamikor. Megyünk vissza Krisnához, de Varnával is de ott van egy folyamat. Krisnához. Most, hogyha azt mondjuk, hogy a varnákban nincs ez a fejlődési folyamat, hogy belőlem egy sudrából lehet valamikor majd később egy vaisja vagy egy ksatria, akkor... Miért akarsz vaisja ksatria lenni? Miért kell, mi kapcsolata? Mész vissza Krisnához, mindegy grihasta, mész vissza Krisnához, szvészék, adhikarai én Isten. Mindenki tökéletességet ér, a saját dharmát csinálja. Igen, de mégis, hogyha én nem nem leszek egy brahmana, akkor nekem... Nem kell brahmana lenni. Arjuna nem egy brahmana, Kolavicsa Sridhar nem egy brahmana, Krishna nem egy brahmana, Nanda Maharaj nem egy brahmana. Miért kell nekik brahmana lenni? Nem a brahmana, ez egy anyagi elképzelés, hogy a brahmana lelkileg fejlett. Brahmana nem lelkileg fejlett, brahmana egy anyagi azonosság. Ugyanúgy, mint ez a test egy azonosság, csak milyenféle kötőerők uralkodnak ezen a testen. És valakinek az alsóbb kötőerők, valakinek a magasabb kötőerő, de anyagi. Jó, szóval próbálunk megszabadulni ezekről a kötőerőktől, de most, hogyha azt mondjuk valakire, hogy te egy sudra vagy, akire egyértelmű, hogy a tamagúnak kötőereje 6, akkor én nagyon erősen megjelöltem, és mondtam neki, hogy figyelj, te igazából nem, te tamagúnában vagy. Ő Vaisnav. És lehet, hogy ez a tény. Miért nem mondod meg, hogyha úgy is tudod? Úgy is tudod, hogy ez képtelen ébren maradni a reggeli programon, mindig alszik a dzsapájába. Ugye, ő igazából nem tudja, kirakod, nem tudja, hogy megélni, kap neki pénzt, első dolog, hogy rögtön, nem tudom, vesz egy arany töltőtollat, vagy egy fountain pen, igen. Mert nem tudja, hogy mit csinálni, és hogy nincs iránya, akkor hogyha már úgyis tudod mindezeket a tulajdonságokat valamiről, akkor miért férsz azért mondani, hogy neked ez a természeted? Úgyis ezzel kezelsz? Én azért félek ezt kimondani, mert van egy emberi természet, és emberek között élünk, és látjuk, hogy ahogy emberek között élünk, ők megjelölésekben fognak gondolkodni. Ami azt jelenti, hogy
elkezdik majd a brámanák lenézni a sudrákat, és a ksatriák elkezdenek mindenkit csak húzogatni és irányítani, mert hogy én vagyok a nagy ksatria, aminek a végeredménye, hogy mindenki utálni fog mindenkit, és hol lesz a tisztelet a kultúrába, hol az ki fog veszni. Meg kell tanulni a tiszteletnek a kultúráját, most is ugyanaz történik, míg hogyha nincs az. Ugyanúgy történhet az a dolog, hogy a könyvosztók gondolják, hogy ők minden, és mindenki más senki, hogy a vezetők meggondolják, én csak vezető vagyok, csukd be a szájadat, én megmondom neked, hogy mit csinálni, te nem vagy a vezető. Mi a különbség? Ez ugyanúgy tud történni, vagy ott van a név, vagy nem. Varnása, pont ez, megtanulni, hogy mi a varnása. És csak azért, mert ennek lesznek a féle torzítása, de ugyanúgy történnek azok a féle torzítások most is. Annyiféle más, mi az? Prejudice? Előítélet. Előítélet van a bakták között. Létezik. Van valakik, akik csinálják, vannak azok, akik nem. Pont ez, meg kell tanulni, hogy nem kell ezeket a tulajdonságokat építeni és kulturálni. És azért nem avval kezdődik el a varnásám, hogy ki milyen varnában van, avval kezdődik el, hogy tanuld meg ezeket a tulajdonságokat, hogy ne ítélj el embereket, és hogy próbálj értékelni mindenkit. De mindenki fontos. Szóval ugyanaz a példa, amit Prabhupád azt mondja. Nem mondod a lábadról, ez csak a lába, milyen hülye dolog, mindig a padlón van. Nem is tud gondolkodni, nem tud enni, nem tud beszélni. Levágom. Srádarajától tanultam ezt a féle imitálást. Nem tudom, mindig kérem, hogy kit imitál, de... Amikor mi... És ez erről szól. Szóval ez lesz az alap. A lábam fontos, a karom fontos, a hasam fontos, a fejem fontos. Lehet, hogy fontosabb dolgot csinál a fejem, de az nem jelenti, hogy nem tisztelem a lábamat. De akkor hol van az egyenlőség? Nincs. Erről el kell felejteni. Nincs az egyenlőség. Egyenlőség az, hogy vajsnáv vagy. Ez az egyenlőség. És pont ez, miért gondolod, hogy az egyenlőség egy jó dolog? Hát én azt gondolom, hogy nekem kihez vagy egyenlő? Nekem ugyanazt az esélyt meg kell tudni kapni, mint bárki másnak, hogy miért? Csináljak, amit szeretnék. Miért? Csak akkor nem kapsz azt a szabadságot. Miért kapnád azt a szabadságot, hogy csinálsz, amit akarsz? Az nem jó. Mi jó jött ebből a világból, hogy mindenki csinálja, amit akar? Engeded gyerekeket, hogy csinálják, amit akarod? Engeded a lányodnak, hogy csinálsz, amit akarsz? Persze, hogy nem. Miért nem? Miért nem? Mert szeretném, hogy megfelelően nőjön föl, amikor elér arra a szintre, hogy utána már csinálhat, amit szeretne. És most honnét gondolod, hogy mindegyik ember felnő? Honnan gondolom, hogy mindegyik felnő? Igen. Hát csak rájuk kell nézni. Hát nem, ez egy biológiai dolog. De én eleget tapasztaltam az utolsó 40 évben tölteni emberekkel időt, hogy nem nő mindenki fel. Hogy nem nőnek fel? Az nem nőnek fel, nem tudják mit csinálni magukkal. Még nem tudják az elméjüket se kontrollálni, se az érzéküket. Valaki, aki nem tudja egy elméjét kontrollálni, egy gyerek. Ez egy gyerek. Te találkoztál olyanokkal, akik nem tudják az elméjüket kontrollálni? Átmenetileg igen. Volt, szóval hogy az nem egy gyerek. sikerült. És az, aki nem tudja az elméjét kontrollálni, őneki kell valaki megmondani, hogy mit csináljon. Mert másképp ő csak kárt fog magának okozni, és másoknak okozni. Jó, de akkor ezzel azt mondod, hogy akkor igazából mi kategorizáljuk be az embereket, figyelj, te egy gyerek vagy, és neked igazából a legjobb, ha nem csinálsz semmit, csak hallgass azt rám. Mondod neki, hogy ő gyerek, ő ettől megsérült? Hát ő lehet, hogy nem, mert ő pont az, de lehet, hogy... És hogyha ő neki megmondod, és ő pont az, pont ez, hogy mindenki, állítsuk le ezt a dolgot, hogy mindenki egyenlő, és fogadjuk el, hogy ki vagyunk. Inkább, mint próbálni, hogy mindenki próbál lenni, mindenki próbál lenni Isten, mert végre erről szól az egész dolog, hogy leszünk mind egy független Krishna, aki csinálhat, amit akar. Ezért vagyunk itt a világban. Ez az egyenlő.
és hogy fogadjuk el, hogy nem vagyunk egyenlő, nincs egyenlő kapacitásunk, nincs egyenlő természetünk, nem ugyanúgy nézzünk ki, legalább azt el kell fogadni, hogy nem úgy nézzünk ki, mint egymás, másképp nézzünk ki, és Varnásám erről van szó, és ő elfogadja, hogy ő gyerek. És akkor ő neki nincs semmi probléma, hogy azt mondod, hogy te nem csinálhatsz, amit akarsz. És ugyanúgy, amikor a kultúra, miért? Mert úgy van képezve, és amikor a kultúra van, hogy emberek ráismerik az a saját természetükre, és értik, hogy nekem jobb, hogy valaki megmondja, hogy mit csináljak. Mert ugyanez a helyzet a férfiak és a nők között. Mert hogyha a nők nem fogadják el azt a szerepet, hogy ő nekik legyen egy képzett férfi, aki megmondja, hogy mit csinálni, akkor ugyanez a probléma van, hogy miért nem vagyunk egyenlő. És szóval nem csak férfiakban van ez a dolog, de ugyanakkor a férfiak és a nők között. Kicsit küzdök ezzel a dologgal, elmondom miért. Mert ugye az iszkonon belül a vezetők eléggé sokszor megkapják azt, hogy ők igazából csak gyerekként tartják az összes baktát, aki a templomban van. És nem engedik, hogy felnőjenek. Hogy lehet, hogyha nem képzett vezető valaki? De most te azt mondod, hogy tartsuk is ott, mert az emberek nem nagy százaléka az gyerek. Tartsuk ott, segíted baktákat megérteni, hogy ők kik. Ezt nem kell ejteni, inkább ők jöjjenek rá, hogy ők kik. Ugyanúgy, mint raksz 50 baktát egy tükör elé, mindenki rámondja, ez én vagyok. Ugyanúgy rak mindenki a tükör elé, ugye a valóság tükör elé, hogy ők látják, hogy ők kik. És amikor ők látják, hogy kik, és azt elfogadni, akkor tudjuk gyakorolni. Nem tudjuk megmondani, hogy te ez vagy, és te az vagy, mert senki nem fogadja el. Szóval ez az önmegvalósulás. Megérteni, hogy mi, ami feltételez kötött természetünk, és hogy vagyunk mi is leghasznosabb ebbe. De másképp, a Svakarma Apicsa, mindenki tökéletesség nem itt van. Tökéletesség nem az anyagi dologban van. Tökéletesség a Krishna tudatban van. Ez egy érdekes mondat és volt. Ez az, ami egyenlő. Itt van egyenlő lehetőség, végtelen egyenlő lehetőség, hogy tökéletességet elérünk, és ott nincs semmi korlát. Szóval Krishna mondja, Striya, Vaisya, Tata, Shudra, nem baj. Férfi, nő, Vaisya, Brahman, mindenki. Egyenlő lehetőség. Mondtál egy érdekes dolgot, és ez úgy megakasztott, hogy az önmegvalósítás az azt jelenti, hogy tudom, hogy nekem milyen az anyagi természete? Igen. Avval kell kezdeni. De hogy az önmegvalósítás ez nem arról szól, hogy megértem, mi az én szvarúpám? Nem. Nem, először kell, hogy én tudjak hol, mert mi az a szvarup? Honnét fogod elérni a szvarupot? Csapázok, és akkor majd valamikor eljutok oda. Nem, de leesel, de nem mész a reggeli programra. De nem ott tanulod a Bhagavatamot, ugye? Az a szvarup, az akkor nem fog jönni. Nem, először értjük meg, hogy mi ki vagyunk itt ebbe a világba, mi a mi természetünk, és mi az, ahogy legjobban tudunk igazából együttműködni, és nem próbálni elfogadni hamis szerepeket. És amit Srila Prabhupád sokszor hangsúlyoz, ne kényszeríts valakit egy másik állapotba. Lehet, hogy tudunk képezni baktákat, de ez a mai világnak a betegsége, hogy mindenkinek valamiféle nagy szupersztár kell, hogy legyen, valami nagy eredményeket nyerjen meg, érjen el, és másképp egy kudarc. Vagy mindenki legyen nagyon gazdag, vagy mindenki legyen nagyon szép, vagy mindenki valamiféle dolgot csináljon. Inkább nem a fontos dolog az, hogy ismerd meg, mi a kapacitásod, és akkor jó. És azért fontos, én szempontból ebből a 30 a legfontosabb az elégedettség. De elégedettség csak akkor van, elégedettség vagy elégedett? Elégedettség. Elégedettség csak akkor működik,
amikor mindenki ismeri, hogy mivel leszek én elégedett. Amikor én tudom, hogy ki vagyok, és akkor én értem, hogy igazából én nekem sose nem lesz az, ami a szomszédnak lesz. És én nem is fogok arra törekedni. Én csak eléged leszek, amit Krishna ad nekem, avval, hogy én nekem van a családom, van az én lelki életem, és hogyha én szegény vagyok, akkor szegény vagyok. És hogyha valaki jómódú, akkor jómódú, de nem kockázom se az én lelki életemet, se nem kockázom, hogyha már felelősséget vállaltam egy családra, az én családi életemet, és próbálom képezni a gyerekeimet, őnekik is, hogy nem fontos, te is legyél elégedett. Az, ami most itt van, nem baj, hogy a szomszédoknak van valami más. Kicsit visszatérünk még az önmegvalósítás kérdéskörére. Hogyha az önmegvalósítás azzal kezdődik, hogy én megértem, hogy milyen anyagi természetem van, az azt jelenti, nem hogy... avval kezdődik, avval hozzájárul. Mi már régen megértettük, hogy mi lélek vagyunk. De még mindig nem úgy működünk, mint hogy lélek vagyunk. És lehet, hogy már 30 éve hallottuk, hogy lélek vagyunk, de még mindig úgy működünk, mint test. Miért? Kell nekünk az oktatási rendszerbe beépítenünk azt, hogy elkezdjük tanítani a baktákat, hogy neked az anyagi természeted micsoda? Igen. Másképp nem mondaná Srila Prabhupád. Ez a varnásam. Hogy ismerd meg, hogy mi a te képességed, ismerd meg, mi a te korlátaid, tudd meg, hogy mik azok a tulajdonságok, amik nekünk, Kalo Shudra Sambhavan, hogy mi még nem is vagyunk Shudrák, szóval mi most Shudra alatt vagyunk, ugye, nekünk hűségesség az egy forradalmi elképzelés. Szóval, hogy megtanuljuk ezeket a dolgokat, és akkor onnét épüljünk fel. Ahogy mi tanuljuk ezeket a dolgokat, ugye a Bhagavad Gita meg a Bhagavatam az beszél elvekről. És nekünk szükséges, hogy ismerjük akkor a személyiségünket ezek alapján. Tehát célszerű lenne akkor valami fajta személyiségelemzés, személyiségtípusokat elkezdeni tanulmányozni a baktáknak. Mert ez most egy... Igen. Ahogy kultiváljuk ezeket ugye 30 tulajdonság, amiből 9 az igazából ez a Nava Anga Bhakti, akkor fogjuk látni, hogy a többiek között ugye jönnek más kombinációk, amik jobban kiemeltek. És ahogy azok kiemelnek, akkor az kezd jobban egyértelmű lenni, hogy mi baktáknak a természete. Valamennyire ez úgy is jön, mert látjuk, hogy amikor emberek egy kicsit érettek, és ők dolgoznak, akkor általában hasonlít. Nem mindig az, de hasonlít a munka, amit csinálnak, az ő természetükhöz. Személyiségtípusok, enneagram és egy csomó ilyen mostani új vagy újnak kinéző dolog van, amit akkor a bakták kezdjenek nézegetni? Nem, ezek mind hülyeségek, ezeket nem szükséges. Bhagavatam az, amit nekünk kell kultiválni, gyakorolni, és a Bhagavatamot megérteni. Nekünk nem kell, ami új, az fölösleges. Nem kell semmi új. A valóság az nem új. A valóság az állandóan létezik. És akkor nekünk csak a valóságot kell gyakorolni, és nekünk azt kell csinálni, amit Prabhupád mondott. És amikor csináljuk, amit Prabhupád mondott, akkor dolgok fognak működni. Szóval ez a dolog, látjuk, hogy jön egy új bakta, azt mondjuk, tisztíts fel a padlót. De ő tudja, mit jelent padlót tisztítani? Valaki őt képezte? Padlót tisztítani? Miért gondoljuk, hogy valaki tudja, hogy még mi is a tiszta? Nem tudom, az egy relatív dolog, hogy kinek valami tiszta. Lehet, hogy ő neki valami tiszta, és valaki másnak már nem tiszta. Akkor a tisztaság az valami, amit tanítani. És addig tanítod, amíg valakinek a hálózsáka, vagy valakinek a szobája, vagy az ágya ugyanúgy néz ki, mint az oltár.
önmaga. És akkor megtanultam, mit jelent tiszta lenni. De mi most beszélünk róla, de volt valamikor 25 évben az a féle képzés. Szóval valami minimális, amikor én bemegyek a Brahmachari ásrámba, nem tudom olyan könnyen bemenni a Brahmacharini ásrámba, amikor bemegyek, akkor nem azot látom. Szóval van említve, van Bhagavatam lecke, de akkor mi van? Szóval, hogyha énekelünk Hare Krishnát, akkor miért? Miért 20 év után még nem is értjük, hogy mit jelent igazából tiszta lenni? Szóval mert ez a külső tisztaság csak a belső tisztaságba fog jönni. És hogyha a belső tisztaság az nem erős, akkor a külső se fog annyira megvalósulni. Akkor kell tanulni. Erről szól a 14. fejezete a Bhagavad Gítának. Krishna magyarázza, hogy kell kultiválni a jóságnak a tulajdonságát. Az elégedettségből indultunk ki az előbb, Igen. és hogyha miért nem vagyunk elégedettek a jelenlegi helyzettel? Olyan szépen megy a prédikálás, olyan szépen történik minden. De nem szépen prédikál, leesnek. Csak most idézem mindig Prabhupádot. De mégis látjuk, hogy nem tudom sokkal több bakta van, mint bármikor korábban. De azok a bakták, akik itt ültek valahol, vagy itt, vagy Budapesten általában, és fogadalmat vettek, annak nem szükségesen a nagy százaléka folytatják. Miért? Én nem akarom látni, hogy annyi inő energiát befektetünk baktákba, és akkor elvesztik a lehetőségüket igazából arra, hogy ebbe az életbe vissza akarnak menni Krishnához. És azért Prabhupád is hangsúlyozta, hogy oké, hogyha nem tudtok feljönni az emberi szintre csak avval, hogy gyakoroljátok Krishna tudatot, akkor gyakoroljuk az emberi szintet, hogy akkor tudjátok jobban felismerni, hogy milyen csodálatos dolog a Krishna tudat, és hogy akkor bakták igazából tudnak visszamenni Krishnához ebbe az életbe, és ez nem csak valamiféle mantra, amit csak egy páran fognak elérni. Mert nincs a megfelelő gyakorlat. Én nem tudom, nekem van a tapasztalat Magyarországon 25 év alatt, nekem még eddig sosem nem jött avval a problémával, hogy ő hogy rejti el az ő extázisát. Nekem végtelenül sok anyagi problémákkal jött, de még sosem nem jött avval a problémával, hogy fejlődik a lelki életbe, és nem tudja, hogy ebben most mit csináljon. Nekem ez egy probléma. De annyiféle más dolgokkal van, amik nem is kapcsolódnak a lelki élettel. Sokszor csak kapcsolódnak nagyon alapvető emberi ügyekkel, amik karmik, akit én ismertem, jobb szokásuk volt. És ez nem csak az én tapasztalatom, hanem mások is tapasztalják ezt. Szóval ugyanúgy, miért kell, hogy nekünk jön, nem tudom, valami vendég, aki nagy nehezen bejött egyik központba, és kérdezi, hogy miért nem üdvözölnek a bakták? Miért csak úgy hanyagolnak, amikor besétálunk egy templomba? Szóval, hogyha nem tanulják be a bakták, mit jelent udvarias lenni, ne tanítsuk őnekik meg, nem fontos azt megtanulni, hogy lehet udvarias lenni. Mert véletlenül valahogy már ez nem volt szokás otthon, és a szülők nem gondolták, hogy ez egy fontos dolog, és akkor nem tanulták meg, hogy rámosolni valakire, vagy hogy lenni kedves valakivel. És akkor ez, mint másik dolgokat, megtanulni, egy szisztematikus módszeren megtanulni, és az alapon, ami volt, ez volt a gurukula. Gurukula mindig az volt, hogy jó, most 25 éves vagy, mi a szereped? Maradsz brahmachari, akkor vége a mesének, hogy hol vagy szanyászi, vagy van a prassa. De hogyha grihasta vagy, akkor hogy fogsz megélni? Én fogok csinálni sok pénzt, és milliókat fogok adni egyháznak.
Erről én nagyon sokat hallottam, de ugyanakkor aztán nagyon kevés olyan bakta van, aki még meg is él. Nem, hogy milliókat adományoznak, csak egy páran vannak, akik adományoznak. Szóval miért? Mert emberek nem ismerik önmagukat, nem látják szembe, hogy hát igen, én nem vagyok képes, és erre szükséges kimenni, és akkor valami karminak, vagy valami borzalmas, alázó szolgál munkát csinálni, hanem már inkább valaki jöjjön arra az elképzelés, hogy hát igen, maximum, hogyha én fogok, akkor én csak akkor fogok, hogyha én kapok valamiféle alkalmazást baktákkal, mert én másképp nem fogok, elvesztem a lelki életemet. Prabhupád ugye 77-ben távozott el, azóta eltelt közel 40 év, és gyakorlatilag semmit sem csináltunk a Varnásrammal. Miért pont most? Hát mert ilyen nagy problémák vannak, és nagy pszichológiai probléma van, mert annyira ez a demokratikus és ez az egyenlő életmód annyira bennünk van építve, hogy azt elfogadni, hogy anyagilag más szerepünk van, más képességünk van, és hogy azt úgy éljünk, az nekünk egy nagyon nehéz dolog. Itt van a Krishna tudat mozdalom, ott fogod látni mindegyik harmadik oldalba, hogy milyen más szerepeket kellenek látni a férfiak és nők, miért nem tudtuk ezt elfogadni. Most felejtsük el a Varnásrámról, ez csak arról volt szó, hogy mi a grihaszta élet. Szóval miért tart nekünk olyan sokáig ilyen dolgok? Hát megyünk át egy folyamaton. Ugye, Prabhupád mondta, jó, nem volt érett az idő, de törekedjünk. Ugyanúgy vannak nekünk templomok, vannak nekünk könyvek, vannak bakták, elég nagy közösség van, amivel már tudunk valamit csinálni, és van rá a szükség, mert bakták nagyon küzdenek a Krishna tudatukkal. Eddig is küzdöttek, szóval arról beszéltünk, hogy küzdöttek eddig is eléggé sokan, ahogy Prabhupád is mondta, de leesnek. Szóval az elmúlt 40 évben is estek le, és mégsem volt a Varnásram fontos. Mégsem foglalkoztunk vele, fontos. Voltak itt-ott fellángolások, de semmi sem történt. Fontos, igen, benne nem tudunk egyszerre mindent csinálni. Vannak egy ütemezés, egy időzés, hogy tudjuk bevezetni dolgokat. Prabhupád se tudta először bevezetni, és ő se tudta már csinálni. Csak akarta csinálni. De most nem a fontos dolog, hogy miért nem csináltunk valamit, hanem inkább az, hogy mit fogunk-e csinálni, vagy hogy fogjuk-e csinálni. Inkább csak arra próbálok utalni, hogy ez most nem valami új hóbort lesz, amit most úgy kitaláltunk, hogy akkor most foglalkozzunk vele, mert ez nekünk milyen jó lesz. Hát nem találtuk ki, mert látunk elég bizonyítékot, hogy ez valami, amit Prabhupád akart. Szóval nem mi találtuk ki, hanem ez Prabhupádnak a vágya. Most a kérdés az, hogy fogjuk-e csinálni, vagy nem fogjuk csinálni. Nekem nem szükséges, és nekem nem élmény, nekem megvan az életem. Varnásramnak 95%-a jelenti a grihaszta élet. Én nem csatlakoztam Krishna tudatra a grihaszta lenni. Másik elképzelésem volt az életről. De ez az, amit akar Srila Prabhupád, és akkor nekem a kötelességem ezen próbálni dolgozni. És valamennyire érett a helyzet, a bakták elég felnőttek, és nekik van igazából a kapacitás, főleg amikor én mentem körül, volt az a kapacitás, és én nagyon meg voltam lepve, ami a beszámolóba kellett volna mondani, hogy amikor csináltuk ezt a dolgot, oké, most nézzük meg, ki, mi. És én nem láttam, hogy valaki visszatartott, hogy ő véletlenül mondta, nem, én Shudra, én Vaisya Shudra, vagy valami úgy. Ami után bakták értettek és beszéltek, nekik nincs, hogyha mi most nem nyomunk valamiféle félelmet mindenkinek az elméjébe, hogy látjuk, hogy ezek a féle ugyanúgy, mint van férfi és nő, és van
valaki, aki a tehenészetben van, és valaki használunk valami más szót, itt van egy vezető szót használunk, vagy azt mondjuk, hogy itt van egy pujari, vagy azt mondjuk, hogy itt van egy prédikáló, ezek csak szavak. Ezek a szavakat megszoktunk, ezeket a másik szavakat is meg tudjuk szokni. És amikor látjuk, olvassuk Mahabharatot, más dolgot, emberekkel ennek nincs probléma. Nekünk van vele probléma. De ez nem jön fel, mint történetben, hogy valami nagy forradalom volt a sudrákkal, mert érezték magukat, hogy el voltak nyomva. Nem. Vagy a vajság, mert voltak bélyegezve, vagy valami, vagy mert mindenki akart brahman lenni. Történelmileg nincs ilyen dolog. Hát abban a korban nincs, aztán ebben a korban viszont nagyon erőteljesen van. Ebben minden van. Ebben Kali Yuga. És ebben minden van. Ebben úgy van, hogy vannak bakták, akik már a harmadik, negyedik feleségüken van bakták, akik 60 éves korban házasodnak, van mindenféle dolog Kali Jugában, de itt most arról van szó, hogy legyen egy aranykor, és mindenki azt gondolja, hogy valami nap fog esni aranyérmek a levegőből, és úgy kezdődik az aranykor. Ez csinálja az aranykort. Most ebben kezdődik. Aranykor fog jelenteni, hogy van varnásám. A lelki világban van varnásám. Szóval az azt jelenti, hogy nekünk is kell, hogy akarunk aranykort, akkor kell egy társadalmi rendszer, és az nem lesz egy ilyenféle társadalmi rendszerben, amiben mi élünk. És akkor ezt most mi az ISKCON-on belül Magyarországon elkezdjük bevezetni. Ezt akarta Prabhupád, akkor mit csinálunk? És amikor elkezdjük bevezetni az ISKCON-ban, akkor elkezdjük a külvilágban is? Nem. Ha én ezt látom én életemben Magyarországon, akkor az már egy nagy nyeresség lesz. Kell Először nekünk törekedni, itt. kell törekedni arra, hogy ez széles körben be legyen vezetve? Most nem. Nem tudunk semmit bevezetni. Először kell, mi megyünk meggyőzve lenni, aztán csinálni, és amikor működik, akkor mondhatod. Ugyanúgy, mint működik az, hogy énekelünk Hare Krishnát, tudjuk mutatni. Működik, hogy mit jelent a fenntarthatóság, tudsz róla beszélni. De mi nem tudunk beszélni társadalom építésről, addig, amíg nekünk van egy működő minta, és nekünk nincs egy működő minta. Az alapján, ami visszajelzések jöttek a baktáktól, a statisztika, ami mutatta, hogy ki mit mondott magáról, az alapján ugye arányaiban jócskán fel van borulva ez az 1 brahmana, 4 kshatriya, 16 vaisya, 64 shudra. Azért van felborulva, mert brámanákat keresünk, vagy brámanákat képzünk, vagy azért, mert a bakták nem ismerik magukat? Hogy mi a kérdés? Azért van felborulva, tehát azért nem az van, hogy 1 brahmana, 4 kshatriya, 16 vaisya, 64 shudra, mert mi brámanákat képzünk, vagy brámanákat keresünk, vagy azért, mert a bakták nem ismerik magukat rendesen. Hogy azért nem passzol a statisztika. Nem, mert még bakták nem ismerik magukat. De meglepető volt legalább a statisztika. Nem tudom, hogy egyénileg hogy passzol, de és voltak helyen, ahol nagyon, azt hiszem, itt a farmon volt a legjobb, most nincs itt nálam. Voltak Budapesten egy ilyen, mi az? Ilyen volt. Homokóra. Igen. Homokóra. Ott, de új. És önmaga ez a féle képzés, és próbálni ezeket a dolgokat átgondolni, szóval ez nem egy könnyű dolog, és egyedüli segítséggel valahogy a bakták erre rájönni, akkor ez nem lesz, ez nem fog történni csak egy előadás alapon. Szóval amellett, hogy van az előadás, én azt gondoltam, hogy lesz 98% brahmana, és akkor úgy, de nem az volt. És hogy milyen nyíltan a bakták léptek be, az látható, hogy bakták képesek, és ebből nem szükséges, hogy ügy lenni, de ugyanakkor nagyon
más perspektívát tud adni, hogy mit jelent közösség, mert mi állandóan használjuk ezt a szót. Közösség, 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 és arra használjuk, amiben alig van valami közös. Egyetlen dolog van, vagy egy pár dolog van közös, hogy hiszünk Krishnába, hiszünk Prabhupádba, és énekelünk Hari Krishnát. De hogy azon kívül mi más szokások vannak, amik közösek, és mi más bizalmak, ott nincs közösség. Nagyobb közösség van a karmi világban, mint nekünk. És hogyha elkezdünk baktáknak, jó, adjad a véleményed neked, hogy neked mit jelent a gyereknevelés, neked mit jelent, nem tudom, étterembe menni, neked mi a véleményed, mozit nézni, vagy televízió. Milyen közös? Mennyire közös lesz? Főleg, hogyha nem személyesen kérdezzük, hanem mindenki csak írja le, és nem is kell a nevüket odarakni, akkor meg milyen közös, mi közös a mi életünkben? Legalább mi tudjuk, hogy a külvilágban mindenkinek van egy televízió mindegyik szobában, vagy legalább egy a házban. Ez közös. Szóval mi beszélünk közösségről, de hogyha akarunk közösséget, nekünk kell építeni egy közösséget. Közös érték. És a közös érték lesz, hogyha tudjuk, hogy mire kell nekünk megfelelni. És azért ez a 30 tulajdonság az, amire nekünk meg kell felelni. Egy utolsó kérdés van, és akkor utána kérdések majd a baktáktól. Mi az a legfontosabb dolog, amit te most mondasz a baktáknak, hogy mit csináljanak, most, hogyha itt vége van, fölálltak, kimentek, mit csináljanak, hogy közelebb tudjanak kerülni ahhoz, amit Prabhupád szeretett volna a varnásrammal kapcsolatban? Csak legyenek nyitva az elvhez, a koncepcióhoz. Nem gondolom, hogy én nem izgulok, hogy most mindenki találja holnapra ki mi a varnája, vagy valami más, vagy csinálni valami nagy változást az életükbe, de hogyha nyitott tudunk lenni, és hajlandó tudjuk mondani, jó, amire ez van szükség, én ebbe az irányba megyek, ami egy merész dolog lesz, akkor ez. És nekem ez a fő téma, és lehet, hogy még jövőre úgy változunk, hogy oké, akkor férfi-nő kapcsolatok, de én azt hiszem, hogy még ez marad. Addig, amíg jobban és jobban bakták erre ugyanúgy ráállnak, és elfogadják, és van ez a komoly fogadás, életváltozás, hogy nem, szóval hogy hozzuk, nem is változás akarom, hogy hozzuk igazából alignment vonalba. Hogy hozzunk az életünket vonalba, abba, mint az, ami a Bhagavatam mond. Összhangba. És megnézni, hogy hol térünk el, mert nagyon közel vagyunk. Mert az, hogy ti mertetek így kiállni a világon, Krishna, hogy bakták lenni, és hogy krishnások lenni, és egy teljesen, ugye, idegen vallás, idegen ruha, mindenféle más furcsa nyelv, szóval ezt csinálni, akkor már varnásán nem egy nagy lépés. Szóval, hogyha már hajlandó vagy lenni egy tehénpásztor, hajlandó vagy lenni egy tehén, vagy egy páva, akkor már ember lenni nem egy nagy dolog. És szóval, hogyha már azt elhiszed, akkor ezt el tudod hinni. Jai Shri Shivaram Maharaj ki! Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Shri Radha Sundar ki jai. Shri Govardhan Lal ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. Hari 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 Hari.